Boldogok vagyunk, hogy megtiszteltek bennünket, és ránk szánják ezt a röpke 1 órát. Reménykedünk benne, hogy nem fogunk csalódást okozni. Mai előadásunkban a régi pesti kabarék világát szerettük volna visszaidézni az önök szórakoztatására. Bemelegítésként következzék egy röpke bohózat. Ha azt mondom Markos Nádas, akkor a magyar emberek többsége egyből mosolyogva kapja fel a fejét. Markos József, Markos György, ismertebb nevén Alfonzó fia, illetve az Esztergomi Ferences Gimnáziumban végzett Nádas György 1982-ben neveztek be a második humorfesztiválra, melyet meg is nyertek. Utána hosszú évekig meghatározó személyiségei és ikonjai voltak a magyar kabarénak. Jelen bohózatunkat 1985-ben írták és mutatták be először, görbetükröt állítva az akkor nagyon népszerű bűnügyi műsor. Jelenetünk címe Kék fény, Erzsike. Előadják Erzsike, Fritz Szabina, riporter Süvegh Mihály. Jó szórakozást! Jó estét, kedves közönségünk! A fiatalkorúak által elkövetett bűncselekmények száma igen emelkedő tendenciát mutat. Ennek okait vizsgálva most kiskorú K. Erzsébettel fogunk beszélgetni. Erzsike drága, mutatkozz be a kedves nézőknek! Erzsike. Hogyan is becéznek téged a barátaid? Dizsike. És miért hívnak téged Dizsikének? Már sokat jártam Dizsibe. Vagyis lemezlovas klubba. Nem, az a diszkó. Jó, ezt megbeszéltük. Mielőtt tovább kérdeznélek, szeretném feltenni az ilyenkor kötelező kérdést. Szeretnél a nézők, illetve a kamerák felé fordulni? Nem. Ezt nem is csodálom, én sem egy matyónézőzet. Szóval, a jegyzőkönyv szerint az egész esemény úgy kezdődött, hogy téged az édesanyád elküldött. Az nagyon elküldött. Jó, nem konkrétan erre gondoltam, vásárolni, hová? Erzsike drága, nem most kellett volna ezen elgondolkodni, vagy sírni, és légy szíves válaszolni. Hát az úgy volt, hogy én ottan műcsörögtem a szobába, a mama meg bejött, és azt mondta, hogy menjek le a közértbe boré. Így van. És mikor mentél haza? Hát úgy 2,5 év múlva. Az anyukád nyilván aggódott, igaz? Nem, a mama az pipa volt. Pipa volt, mert aggódott. Nem azért, mert nem volt otthon bor. A Rekekkés Lászlóval az aluljáróban ismerkedtél meg? Az a Soma? Nem, az a beceneve. Hagyjuk a beceneveket, az igazi neve Rekekkés László. Soma? Erzsike drága, egy malomban ölnünk. Én nem dolgozom. Szóval a Soma az aluljáróban jött oda hozzá? Hát az úgy volt, hogy én ott ácsorogtam az aluljáróba, a Soma meg csak úgy odajött. És egyből azt javasolta, hogy menjenek fel a lakására, igaz? Nem. Soma ilyet nem mondta. Jó, rendben van. Mit mondott a Soma? Azt mondta, menjünk fel a kéróra. Fölmentetek a lakására, és ekkor a Soma egyből erőszakoskodott vele? Nem. Sajnos ez nem. Erzsike drága, hogy mondjam, hogy megérts? Szóval a Soma erőszakos volt? Nem, a Soma az történelem magyar szakos. Erzsike drága, figyelj rá, légy szíves. A Soma felmentetek, becsukta az ajtót, rögtön utána mit csinál? Hát, a Soma becsukta az ajtót, és egyből már az előszobában elővette a lemezeit. És erre te? Erre nekem meg tátva maradt a szám. Mert én nem gondoltam, hogy a Somának ilyen szép, nagy a lakása. Szóval ezek után, hogy mondjam neked? Hogy magyarázzanak, hogy megértsd? Szóval, Erzsike drága, neked ezek után jóban kellett lenned a Somával. Érted, hogy mit mondok? Nem kellett vele jóba lenni. Szerencséd volt. Mit kellett csinálni? Le kellett vele feküdni. Ezek után bementetek egy másik szobába. Mi történt, Erzsike?
nappaliba, és ott a díványon úgy Né, témázgattunk. témázgattatok. Képzelem, ekkor volt az, hogy csöngettek, igaz? Igen, csöngettek, és akkor bejött a másik haverom. Ekkor jött a Tóth Imre. Nem, a Totya. Nem, az a beceneve. Hagyjuk a beceneket. Jött a Tóth Imre. A Totya volt ott. Jött a Tóth Imre és 51 fiatalember Valériből. Így volt? Nem így volt. Nem volt 51. Jó, elnézést, bocsánat. Na, nem volt 51. Hányan voltak? 97-en. Erzsike, és neked ezzel a 97 fiatalemberrel neked mind jóba kellett lenned? Nem kellett velük jóba lennem, de hát azért lefeküdtem velük, hogy ne unatkozzanak. Erzsike, drága, ugye ez igen nagy sok hatás volt számomra. Igen, nagyon sok hatás alatt voltam. Ezek után azt hiszem csak egyetlen egy kérdésem maradt. Azt hiszem egy egész ország aggódva kérdezi velem együtt, hogy hát fiatalkorú létedre, hát ez a 97 fiatal ember, hát ez erkölcsileg, szellemileg, testileg, fizikailag, lelkileg, hát ez ez szörnyűség, ez borzalom! Hát hogyan tudtad ezt végigcsinálni? Hát úgy, hogy imádok kefélni. A magyar kabaré egy másik, elnyűhetetlen örökszöld alakja Gálvölgyi János. Eredetileg fényképésznek tanult, de szerencsénkre módosította pályáját, és 1968-ban már komikusként mutatkozott be az akkori Kimikul műsorában. Pályafutása mind színészként, mind komikusként töretlen. Most következzék egy híres bohózat, melyet még a 80-as években mutattak be először az ő főszereplésével, a Szeszélyes évszakok című műsorában. Jelenetünk címe Eszti néni. Előadják Eszti néni, Szahány János, feleség, Gergely Noémi, rendőr, Bakos Mária. Boszorkány! Éla, meglátod, egyszer még meghallja. Felülnem, dögöljön meg! Csókolom, Eszti néni. Azt hittem, már lefeküdtetek! Eszti! Meg akarom fülödni! Miért nem fekszik le? Hát úgy hasonlott a hátam, azt hiszem eső lesz, mert még a fülemre is rosszabbul hallom! Látom, már megint csak maradék van! Hát nagyon spórolós az asszonyban, így aztán még napon maradunk. Van egy barátnőm a Nelly, az is mögött ilyen eltartási szerződés. Ott minden friss van! Halló? Ja, friss nem változott, pedig még a központi fűtés is bevezetlen. Na nézem, már meleg víz. Hoznék én neked hízott libamáját, és ha tudnám, hogy felfordulsz tőle! Éla, csendesebben. 5 évvel ezelőtt, amikor idejöttünk és megkötöttük vele ezt a rohadt eltartási szerződést, már csak hány járt belé a lélek. Hát azóta 10 évet fiatalodott, egyre pimaszabb, egyre követelőzőbb. Meddig élek egy ilyen boszorkány? Éla, ordítozol. Anikó, én szörnyű dolgot fogok elkövetni. Én is valami ilyesmire gondoltam. Ahogy rám néz, amikor vetkőzöm azzal a ronda vén szemével. Ilyen vagyok tőle. Ja, élek tehát én is. Jó, Rumban gyerekek! elfelejtettem hozni ezt én. Kár, pedig azt szeretem. Megnézem, van arra néz. 80 éves elmúlt, hát mindegy, adó felem. Anikó, én megölöm ezt az asszonyt. Mit mondtál még? Megölelem! Eszti néni! Megölelem! Jaj, Béla, te szexelőbb vagy! Megy a fürdőszobába.
korákat ő majd a langyos vízben. Nekünk meg nem marad a boilerba. Istenem, kérlek, vedd magadhoz, attól, hogy butőtés kapjon. Vagy én küldöm hozzád. Béla! Azt hiszed, hogy én viccelek? Nem. Idd meg a tejádat, attól talán szól. És mégis, mire gondoltál? Láttad azt a cukrás süteményt, amit előbb behoztam? 6 hónapja garantáltan szalmonellás. Figyelj meg neked, hogy nem tudják megkeríteni ezt a rohadt kazát! Jaj, hát na! Azért van 10 pénz! Nyugodj meg rá, Eszti néni, hiszen ma van a nevenapja. Igen. Igen, hoztuk is finom cukrás süteményt. Mi nyomod? Nem nyom, torta. Torta? Torta. Ha nem csókolom, Ja, Istenem! akkor a kisasszony Nem, üljön ide, nem, Eszti néni. Ja. Tessék, Eszti néninek itt a finom torta. Jaj, szép torta. Ah, de van. Még a csomagolása is jön. De van, igen. Na, leszeted a dagot. Mit csinálsz, Béluska? Drága Eszti néni, tetszik ismerni ezt a régi játék. Átveszi. Hát, ha nem adod rá, nem átveszem szívem, jó lesz a tekeréshez. Jaj, puncsos, elosztjuk ezt igazságos. Bélák, hadd ide a kést! Tessék, drága Eszti néni. Köszönöm. Anikó, mindenki? Itt vagyok, Eszti néni. Ez az Anikójé. Köszönöm, Eszti néni. Ez a Béluskájé. Köszönöm, Eszti néni. Ez pedig az Eszti néni. Na, töröd el a kést. Na akkor, jó étvágyat. Jó étvágyat! Jézus Mária! Hát esik volt az Anikóját, hiszen még csak a kóstoló. Nem fáradt, Nem Eszti fáradt, néni. Eszti néni. Hát, maga folyton aztán keveset alszik már. A minap is, mikor fölkeltem, úgy hasogatott a hátam. Én későn szorgatták volna. Igen? Azt mondom, barátnőm van elni. Esztikém, csomp föl egy zsák meg. Sót, igen, majd jobb lesz. És már nem is fázom. Vasból van maga, Eszti néni. Só! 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 Megnyilván azt a bőrmet két pillanat, addig elvéletlenül a nyelvőzbe. Kussa meg a hatat! Mit mondtál, Béla? Semmi! Üsd be a ruha! Igen, igen. De félreértette Eszti Azt néni. mondta, hogy üsse meg a buta. Dehogy is. Nem, akkor is azt mondta. Hát félreértette Eszti néni. Igen. Még a névnapját sem felejtette. Nem igaz! Jó hallok én még a félfelemre is süket. De még pont is Igen, szól. igen. Nem igaz? De igen. Így bántok vele, aki anyátok helyett anyátok voltam. Jézusom. Már egészen kibőgöm a szememet. Szegény Eszti néni. Menjek is ránc veszetem. Jó lesz. Esély. Hol van az öreg asszony? Kiment. Hát te tényleg bort akarsz neki adni? Igen. De nem tisztát. Már is. Hoztam. Mit? Mérget. Ó, Meg a poharat. már legyen ez. Siess. Ajnóra bimbo lefele. Megszedte még Ibolya is? Drágáim, hogy nézek ki? Hány évet? 40-nek se gondolná az ember Eszti néni. Hát, közel jársz az igazsághoz. 20, esetleg 120. Egy pillanat. Mert én is osztalám valamit Eszti néninek. Mert hogy a Dunában úszik egy hal, annak neve Harcsa, a jóisten Eszti néni. Vagy még 5 percig tartsa. Jaj, köszönöm, Ajnós, Egészségét. Esztinét nagyon szeretjük. Egészségére, Eszti Köszönöm. néni. Egészségét. Ugye? Béluska, Tessék, Esztinét. mondd azt, hogy te. Isten veled, Esztinét. Egészségére, Egészségére,
Mindig szogatunk ez a virágmelyik kóvezik, meglocsolom. Mi volt ez, hogy elmondod? Mi volt ez? Mit csináljuk? Gyere ide az ablakhoz! Az jó! Gyere! Megyek eszély! Gyere! Lassan volt! Na most, hogy rögtön vesztek az ember! Béla! Igen? Mit csináltál? Nyugodj meg, drága Anikóm, ő már nem fog tanúskodni. 7 emelet, az 7 emelet. Tehát jötted. Mint a Tokiót, Anikó! Nyugodj meg, drágám, ezt akartuk. A lakás a miénk, most már minden rendben lesz. Semmi probléma nem lehet. De hát én már úgy megszerettem szegényet. Ezt a boszorkányt! Megfeledkeztetek az álmáról, nyomorultak! Tartarozzák a házra! Kegyelem! Kegyelem! Ezt idén! Most utoljára! Na jó, kérem szépen, hagyjuk ezt abba. Dr. Baumgard Jenő vagyok. Béla! Ez a én unokaöccse. Jézus Mária! Én csókolom. Annika! És Eszti néni. Hol van Eszti néni? Drága nagynéném, 5 évvel ezelőtt, mikor megkötötte önökkel ezt az eltartási szerződést, nem sokkal rá elhalálozott. Jézus Mária! Gondoltam, ne vesszen kárba, tartsanak el engem. Jézus Mária! Ezek szerint maga nem süket. Annyira nem Béla. Ezek szerint maga minden hallott. Jézus Minden tisztán Mária! láttam, és minden tisztán hallottam. Ó, Béla! Jézus Mária! nem mehet, van. Béla! Mi van? Ja, milyenek pohár? Miféle? Meg! Jézus Mária! Jenő! Mi lesz most velünk? Hát ez is hiszem. Lakásban van, drágám. Igen. Igen. Vele mi lesz? Javaslom, tegyük a frigiderbe. Jó ötlet. Na Vénuskám, gyerünk, indulunk! Fel a kezekkel. Mindent láttam, mindent hallottam. Kifelé. Jézus Mária! Gyerünk, gyerünk. Egészségére! Van a keleti gyógyászat, mely a lelket gyógyítja, és így jut el a test kínjainak enyhítéséig. És van a nyugati gyógyászat, melynek mindannyian voltunk, vagyunk, mi több leszünk még, szenvedő alanyai. Az elmúlt több mint 100 évben számtalan kabaré humoros jelenet született az egészségügy témakörében, és ez mind a mai napig kimeríthetetlen ötletgyár. Az 1980-as években Sinkovics Imre főszereplésével szintén a szeszélyes évszakokban mutatták be Walter Béla örökzöld jelenetét, mely ugyancsak az egészségügynek állít görbetükröt. Jelenetünk címe Mellékhatás. Előadják orvos Papanec Gyöngyi, beteg Szahán János, nővérke Bakos Mária. Vigyázó személyeket most a színpadra vessék el, és ne feledjünk, mindannyian a gyógyszergyárak kezében vagyunk.
Jaj, ez a migrén! Boldogult nagyanyám ilyenkor mindig azt mondta, be kell áztatni. Aranka, inkább hívja be. Adok egy fájdalomcsillapítót. Isten őrizhet, attól szédül. Akkor megbeszélem a Nagyon kérem, inkább hívja be a következő benneket. Kérem a következőt. Ez itt csókolom, hölgyem. Csókolom, doktornő. Jó napot kívánok, foglaljon helyet. Köszönöm. Mi a panasz, a tessék? Tetszik tudni, doktornő? Én nem tudom, hogy mondjam el. Röviden, uram, nagyon röviden. De, doktornő, én nem ismerem elmondani. Nincs olyan szerencsém, el fogja mondani. Na, mi a panasza? Tetszik tudni, napok óta rettenetesen viszket a hátam. Megboldogult nagyanyám ilyenkor mindig azt mondta, be kell áztatni. Aranka, kérem a beteg Kaptonját. vetközön le, legyen szíves. Köszönöm szépen. Igen, úgy. Hát akkor nézzük ezt a hátat. Nézzük. Nézzük ezt a hátat. Nézzük, csak nézzük. Hát én itt nem látok semmit. Ahogy pedig annyira... Nagyon kérem, nem akarja. Öltözöm fel. Majd írok fel önnek, kérem, antibakarin tablettát, ebből vegyen be naponta 3-szor egyet, és ha ez nem használ, akkor felírok önnek egy tubus penetra kenőcsöt. Azzal kenje A be. hátam? Nem, előbb az ujját, csak utána a hátát. Köszönöm szépen, doktornő. Viszontlátásra. Viszontlátásra. Köszönöm. Viszontlátásra. Viszontlátásra. Képzelje, doktornő, a héten sem volt 5-ös alaptól. Nem? Nem, csak 21-es, 29-es, 59-es, 60-as, meg 80-as. Aranka, inkább hívja be a következő Beteget. Kérem a következőt. Ez itt csókolom, hölgyeim. Ez itt csókolom, doktornő. Na, hogy vagyunk? Kérem az antibakarin tabletta hatot. Elmúlt a hátviszketésem. Na, ennek szívből örülök, azért adja oda alapját a nővérkének. Melyiknek? Hogy melyiknek? Hányat mutatok? Ketten együtt vagy egyedül? Egyedül. Kettőt. És most? 4-et. Ajaj! Jöjjön közelebb. Az antibakarin mellékhatása. Oh, Kettős látás. Nincs semmi baj. Nincs semmi baj. De hát lesz majd egy kicsi hallucináció, hasmenés, szédülés. Boldogult nagyanyám ilyenkor mindig azt mondta, be kell áztatni. Aranka! Kartonját. Na, üljön le, jó ember. melyik székre? Aranka, legyen szíves. Nincs semmi baj, jó ember, de most felírok önnek, kérem szépen, 4-szer egy cumicecidet. Azt be kell venni a napközben. Este pedig két kapszula leteperint. Azért jövő héten szeretném látni. Remélem ön is látni fog engem. Nagyon szépen köszönöm, doktornő. Viszontlátásra, doktornő. Látásra. A receptje. Köszönöm, hölgyeim. Viszontlátásra, hölgyeim. Aranka!
vágatta le a haját. Levágni? Aki hullott? Az étvágyam elment. A feleségem el akar hagyni. Mit kapott legutóbb a beteg? Szumicecidet. Szumicecid mellékhadása. Gyomorpangás, hajhagymehervadás. Szó szerint. Idegcsigerviselgés. Megboldogult nagyanyám ilyenkor mindig azt mondta, be kell áztatni, semmit sem fogunk beáztatni. Nem kap a fejére fidibus balzsamot, gyomrára pedig lapidus cseppeket. Nagyon szépen köszönöm, doktor, de árulj el, mi jöhet még? Drága uram, mindjárt a gyógyszergyár a kezében vagyunk. Nagyon szépen köszönöm. Igazán nincs mit. Viszontlátásra. Viszontlátásra, doktor. Köszönöm. Viszontlátásra. Viszontlátásra. Aranka! Beteget. Kérem a következőt. Csókolom, tessék helyet foglalni. Köszönöm. Úristen! Mi történt magával, mintha kicserélték volna? Úgy találja, csodákat tett a Filibus balzsi. Minden hapsi utána fordul az utcán. De sajnos a feleségem el akar hagyni, de ahogyan a mondás mondja, bánja a kánya. S hogy van a gyomra? Mindent bevesz. A lapidus cseppek mellékhatása felborítja a hormonháztartást. Boldogult, nagyanyám, megmondtam, hogy mindig be kell áztatni. Áztassa be magát a ranka! Vagy meg kislány. Napjövest. Mit? Két fereklentablettát. Abból tartson át 8 napon át egy erős túrát. Én minden kúrát megtartok, amit maga mondok ki. Na, bákis kölcös. Te pedig viselkedj rendesen. Pancsa kis. Haj, ez a migrén! A betegen. Kérem a következőt. Teli csókolom, hölgyem! Teli csókolom, doktornő! Jó napot kívánok! Látom, minden a legnagyobb rendben. A lehető legnagyobb rendben. Na, Az egészségem visszatért. A na, feleségem is visszatért hozzám. Na. Az étvágyam is visszajött. na! Majd ki csattanok az egészségtől. Csattanás ellen mindig azt mondta, megboldogult vagy elvagy. Legjobb! Na, mit mondott? Beáztatni, kedves Aranka. Azt. Most viszont nem olyan doki. Úgy megtudod volna? Üljön meg egy kicsit, uram. Hát én megmondom magának őszintén, de nem is vártam ilyen gyors változást. Hát én mindent magának köszönhetek, doktornő. Ne túlozzon. Hát szinte újjászülettem. Csak az a baj, Csak? hogy rettenetesen viszket a hátam.